Hát te szerintem valamilyen vérev vagy, mármint azért. Milyen vérebnek hívják, Reni? A ridgeback van benne. De nem arra gondoltam. De. A füle. Vizslás ridgebackes. Olyat kéne, hogy a Daisy van középen, mert ő a fekete. Na, arra várhat. De hogy csóvál neki? Oh. De amilyen harcot itt lenyomtak az előbb, nagyon brutál. De Csicsi, ne fotóz, hanem videót nyomjál. Patrinak úgyis küldenem kellett. Na, ez talán jó lesz, de nem biztos. Nézd, mondom, ennyire nem rossz a szemem. Fájt egész nap, de mondom, ennyire nem bazzak, hogy a tangó egybe kettőt lássa. De így majd magasságban stimmülnek.